Sziasztok! A Tesz vagyok. Jelentkezem innen, Taksonyból, egy újabb nyári vlogos videóval. Gyönyörű szép lovardából jelentkezem itt most. Gyönyörű szép lovak vannak itt. Dunaharasztin keresztül érkeztem Taksonyba. Már láttam egy gyönyörű szép természetvédelmi területet. Most itt vagyok a lovardába. Gyönyörű ménes van itt, különféle lovakkal. Nagyon nyugtató érzés közelükbe lenni, hallgatni a madárcsicsergést, és érezni, hogy állatok és természetben vagy. Nem minden nap lát ilyet az ember, nyergeket, és a paciszállások, lócitrommal természetesen. És az elmaradhatatlan szína. Hát ezt láttátok és hallottátok innen a messzi Taksonyból. Hatalmas délutánon vagyok túl. Mindenkinek életvidám, boldog nyarat kívánok. Tetszett a videóm. Kérlek, iratkozzatok fel a csatornámra. Hát ezt láttátok és hallottátok. Csá, csumi, csumi, csá!